Hát amúgy csúnya összeveszés lesz ezek, hogyha ide jönnek. Amúgy csúnya összeveszés lesz, hogyha ők ide jönnek. Hát a szomszéddal. Hát a hülye, rostával persze. A részemről, legalábbis. Én se akarok levenni. Öcsém, szépen vezessél, Léci. Nyugodtan, a Gyuriéknak természetesen. Ja, én. Hát már elment a izé. Na jó, hát akit szeretnék, azt én. Ebben nem van, majd kommentelik a YouTube-on, hogy milyen béna vagyok. Nem van, mert kommentelik a YouTube-on, hogy milyen béna vagyok, hogy nem tudok még vezetni se. Ja, miért nem tudsz? Ha belemegyek mindenbe. Ja, persze, minden az egész hadsereg. Bevartsunk kocsit? Na, jó. De akár válthatsz is, hadd lássanak egy kis action. Ó, nagyon jó. Nagyon jó, csi. Miért szállok ki? A jobb felső. Jobb oldalon felső gomb. Meg ugyanazzal is mégy be. Hogyha nyomod a izét, az át, akkor szaladsz. Vagy aha. Most abba beszállhatsz. Menő. Ez be egy kocsit. Oké. Ez úgy lesz. Ez jönnek a rendőrök? Aha. Ha? Igen, úgyhogy húzzál. Ezek maszkok, nem? Hoppá, fordulj meg. De fel levászom a rendőrök, ugye? Aha. Na de jó fej vagy. Hát ezt ugyanazok van nektek. Ezt a tudatot akkor megoldani. Igen, mert hiányzott a kábel. És most kivel van? A hebe van most mindenki ellen. Hebe van mindenki ellen. De elvette most. De azt mondja, csak fegyjük ezzel. Aha. Na, szállják ki, azt csinálj valamit, Hebe. Mit szólsz? Ezt el akartam ütni. Ja, oké. De ez nem a Carmageddon. Ezt vágod. Aha. Ez menő. Hát nem.
Azt mondja, nyomod? Aha. Van egy zseton. Jobb, a mutatójadnál lévő triggerrel tudod befogni. Célba. Fogd be, jobb felül. Aha, és most pif-paf. Aha, elszaladt. Le is lőheted, tudsz elővenni fegyvert. Szerintem van. Meg kellett dudálni. Nem tudom. Na, mit kéne csinálni szerinted? Hát valami küldetést. Hol lehet fölvenni? Aha. Az Uncsi tesó, Uncsi tesó megharagudott. Még. Mert ott küldte az SMS-t, hogy fuck you, vagy valami ilyesmi. Ott az R betű, az küldeti?